Az egyre dráguló energia világában gyakran elfeledkezünk arról, hogy hazánknak különleges energiatartalékai vannak. Egyrészt a geotermikus energia, amely elsősorban a termálvizek hasznosításával nyerhető, másrészt maga a földhő. Mindkettő hasznosításához hőszivattyúk szükségesek, melyek közül a leggazdaságosabb típus ez idő szerint Magyarországon készül. A Geowatt Kft. Vaporline hőszivattyú családja 2012-ben elnyerte a Magyar Termék Nagydíj kitüntető címet. 2001 óta foglalkozunk hőszivattyús rendszerek telepítésével, nagyon sok tapasztalat gyűlt össze, nagyon sok helyre raktunk be hőszivattyúkat, többek között termál vízhasznosításra is, Kiskörösön és több helyen fürdőknél, és itt láttuk azokat a problémákat, amik ilyen esetben előkerültek, tehát hogy nem hozta a hőszivattyú azt az elvárt teljesítménynövekedést, illetve hatékonyságnövekedést, amit egy ilyen magas hőmérsékletű víz hasznosításnál el tudtunk volna várni. Na most ez az új fejlesztés, amit csináltunk, egyik célja az volt, hogy olyan készüléket csináljunk, eltérve az európai szisztémától, tendenciáktól, amelyik széles hőfoktartományban, tehát hőnyerési hőfok tartományban hozza a elméletileg elvárható teljesítményeket, illetve hatékonyságot. Hát ezt sikerült megvalósítanunk, ehhez természetesen kellett az a fejlesztés, amit a kompresszorgyártók elvégeztek. Megjelentek az úgynevezett EVI Enhanced Vapor Inject, vagyis gőzbefecskendéses kompresszorok, és ezeknek a meglehetősen magas elpakolási hőmérséklete lehetővé tette azt, hogy magas hőmérsékletű vizeket hatékonyan használjunk. De emellett kellettek olyan szerkezeti változások is a készülékbe, amelyik a széles tartományban, hőfoktartományban alkalmassá tették arra a hőszivattyúkat, hogy magas hőmérsékleten is nagyon hatékonyan tudjanak dolgozni. Ön gyakorlatilag ezzel megelőzte Európát? Lényegesen ezt nem nagyképűen, de egyértelműen mondom, hogy ilyen készülékeket európai szinten nem gyártanak. Egyrészt multifunkciós készülékeket is készítünk, és azokat a szerkezeti alakításokat, amit mi beleraktunk ezekbe a készülékekbe, Európában egyetlen egy készülékben nem lehet megtalálni. Ezek a készülékek egyaránt alkalmasak kisebb, családi háznál működő rendszerekhez, de nagyobb létesítményekhez is. Például fürdő és autószalon fűtésére is van már példa. Ráadásul a berendezések nem csak a téli fűtés, hanem a nyári légkondicionálás feladatait is ellátják. Mi reverzibilis hőszivattyúkat fejlesztettünk elsősorban, ami azt jelenti, hogy megfordítható a körfolyamat, tehát mind fűtésre, mind aktív hűtésre egyaránt alkalmas. És ugye ennek a lényeg az, hogy egy aktív hűtés azért is célszerű egy hőszivattyúnál, mert nyáron a földbe rakjuk vissza azt a hőt, amit ugye elvontunk a környezetből, és télen pedig gyakorlatilag onnét vesszük ki a hőt, tehát az javítja a téli kivételnek is a hatékonyságát, mivel ugye növeljük az adott területnek abba a térségbe bizonyos mértékben a hőfok szintjét. Akkor a talaj, illetve a föld ilyenkor egyfajta hőakkumulátorként működik? Pontosan ez a nagyon nagy jelentősége, hogy gyakorlatilag puffereljük a talajt, és nem azt jelenti, hogy egy meglevő készletből vesszük ki a hőt, hanem ugye nyáron oda nagy részbe vissza is tesszük a Tehát nem hőt. kizsákmányoljuk. Nem kizsákmányoljuk a talajt, bár a kizsákmányolás szó akkor sem lenne helyes, hogyha csak veszünk ki, mert ugye itt a Föld középpontjában egy termonukleáris folyamat játszódik le, a Föld hőáram az folyamatosan jön, akkor is, hogyha mi nem vesszük ki. Itt egy folyamatos hőáramról beszélünk, és ezért is mondjuk ezt megújuló energiának a földhőt, nem pedig ugye egy nem megújuló energiaforrás. Ezzel szemben a feltörő hévizek hőtartalma a közhiedelemmel ellentétben nem tekinthető megújuló energiaforrásnak. A föld alatti vízkészletek ugyanis ezzel fogynak, még ha lassan is. Éppen ezért nagyon fontos, hogy energiáját maradéktalanul használjuk ki, és végül csak alacsony hőfokú vizet engedjünk el. 48 fokos termálvízünk jön fel, és tehát ezt mindenféleképpen maximálisan szeretük volna kihasználni. Így rátaláltunk a Geowatt Kft-re, akikről rendkívül jó referenciákat hallottunk. Itt csak geotermikus energia felhasználásával történik a fűtés, a vizek fűtése, a medencefűtés, a háztartási melegvízellátás, úgy, hogy a gáz még be sincs vezetve az épületben. Tehát gyakorlatilag itt azon kívül, hogy működtetni kell a kutat, nincs más rezsi.
A kutak működtetéséhez szükséges elektromos áramot fizetjük, illetve a hulladék vízfelhasználása után szükséges csatornadíjat. Egyébként nincs más rezsi. Amikor kivitelezést is végzünk, akkor egy előzetes kalkulációt csinálunk gázkazánhoz képest. Kiszámoljuk azt, hogy várhatóan évente mennyi az a költségmegtakarítás, amit egy földgázos rendszerhez meg lehet valósítani, el lehet érni pénzügyileg, és mennyi a beruházás különbség egy gázkazános és egy split klímás rendszerhez képest, és erre megadjuk a várható megtérülési időket családi házaknál, meg nagyobb rendszereknél is. De ez általában azért egymáshoz hasonló időtartamok jönnek ki, igaz? Hát nagy rendszereknél teljesen eltérő, sokkal kisebb megtérülések vannak. Családi házaknál, ha egy új házról beszélünk, tehát nem felújítás, mert ez teljesen más kérdés, de ha egy új létesítményről beszélünk, akkor egy ilyen rendszerrel most 5-6 év a jelenlegi pénzügyi beruházási költségeket figyelembe véve a megtérülés. Mai árakkal hangsúlyozom, de ez, ha 5 év távlatában nézzük, ez biztos, hogy csökkenni fog ez a különbség, mert az energiárak növekedése az nem áll meg. Ezeket a rendszereket forgalmazzuk, telepítjük, építjük, és hát a saját családi házunknak az építésénél is fontos szempont volt, hogy energiatudatos rendszert építsünk be a saját házunkba, és hát kézenfekvő megoldás volt, hogy ezt a hőszivattyús rendszert alkalmazzuk. Na és beváltja a hozzáfűzött reményeket itt is? Abszolút alá tudom támasztani, tehát itt a saját házunk esetében egy 280 négyzetméteres családi házról beszélünk, amit ezzel a rendszerrel fűtünk, illetve hűtünk. 24 fokos hőmérsékletet tartunk télen-nyáron, tehát ennyire fűtünk, illetve ennyire hűtjük vissza. Az egész éves költségünk 110 000 forint. Tehát úgy gondolom, hogy ez azért magáért beszél, tehát ha visszaosztjuk havi 8-9 ezer forintos költséget. És a gáz ide be sincs vezetve ezek szerint? Nincs, abszolút nincs bevezetve. Tehát ez a költség, ez elektromos áram formájában jelenik meg, igen. Ez a rendkívül gazdaságos fűtési mód egyelőre lassan terjed, mert a berendezés létesítése meglehetősen nagy beruházást igényel. A közelmúltban végre megnyílt egy pályázati lehetőség, melynek keretében családi házak energiatakarékos felújításához lehet támogatást nyerni. Ugye az elmúlt években egy kicsit nehéz volt boldogulni a hőszivattyús rendszerekkel most az utolsó 2-3 évben, hiszen ez a válság azért éreztette hatását, és gyakorlatilag független attól, hogy önmagában megtérő beruházásokat lehet hőszivattyúval készíteni, az emberek azért mégis nagyon sok esetben arra vártak, hogy támogatások legyenek kis rendszereknél és nagy rendszereknél is általában ez a helyzet, és állandóan lebegett ez a pályázati lehetőség az emberek szem előtt, és halogatták a beruházásokat. Most élénkülés érezhető a piacon, hát reméljük, hogy ez a következő időszakban őszre begyűrűzik és megindul az élet. Olyannyira, hogy önök is most társvállalkozásokat keresnek, akik kiviteleznék az önök gépeinek a beszerelését. Így van, várjuk a cégek jelentkezését, akik partnereink szeretnének lenni ebbe a most már kipróbált és nagyon jó működő technikába, amit nagyon széles körűen lehet alkalmazni, mint említettük itt. A fürdők felújítását hangsúlyoznám, ami Magyarországon nagyon nagy jelentésű, a termálvizeknek a hasznosítását. Tehát kivitelező építőcégek jelentkezését várják. Amit más hőszivattyúkkal gazdaságosan nem igen lehet megcsinálni. Fodor Zoltán tulajdonos főmérnök teszi át.